2012 óta minden évben megszervezi a karácsonyi adománygyűjtést a Kartali Szent Erzsébet Karitász csoport a rászoruló helyi lakosok számára. A gyűjtést advent első vasárnapjára hirdették meg, melyre idén is rengeteg felajánlás érkezett. Elsősorban a Váci Egyházmegyei Karitásztól kaptunk nagy csomagokat, amit nagy családosoknak tudunk széllyel osztani. A Kartali Egyházközség híveinek az adományaiból, ami volt élelmiszer adomány is, volt pénzbeli adomány is az iskolásoktól és az óvodásoktól a játékadományokat. Az alsó tagozatos iskolások cipős dobozokat gyűjtöttek, és azokat az adományokat hoztuk el, és azokat osztjuk szét most a gyerekeknek. Alsó tagozatos iskolában 38 darab cipős doboz gyűlt össze, ami nagyon szép, én úgy gondolom, és nagyon sok gyereknek örömet fog okozni. Ebben az évben még tovább bővült a segíteni vágyók köre, hiszen 2015-ben már a legkisebbek is kivették részüket az adományozásból. Ebben az évben már az óvodának a napsugár csoportja is csatlakozott a csomaggyűjtésünkhöz. A kisgyerekek, középső csoportosak játékaikból hoztak nagy szeretettel a rászoruló gyerekeknek. Zalá, mondd el, hogy miért jöttünk? Hogy a szedén lehetett, hogy hozzunk talánítót. Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya. Itt egy színpöld, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Nagyon ügyetlen. Köszönjük szépen. Hát van a csomagokban, külön korosztályra is van lebontva. Van kisfiúknak, kislányoknak, 3-5 éves fiúknak, van benne édesség, plüssállat, meséskönyv, kis szerepjátékokhoz felhasználható játékok, edények, kislányoknak csatok, és hát az, ami a mindennapokhoz szükséges a gyerekeknek, és emeli a játék szintjüket, és tudnak vele játszani. Az óvodás gyerekekkel milyen mértékben lehet megértetni, hogy ennek a gyűjtésnek mi a célja? Hát persze nagyon alapfokon lehet, de megértik már, mert sokat beszélgetünk erről, olyan mesék is vannak, amiket tudunk nekik mesélni, és a mindennapokban látják, hogy mindig hoznak játékot otthonról, mindenki kap Mikulásra, kapott búcsúra, és ez hát beszélgetés, tehát azért irányítani kell az ő figyelmüket arra, hogy ők, nekik van, de vannak olyan gyerekek, akiknek nincs. Biztos, hogy van is olyan rokonuk, már egyik kisfiú mesélte, hogy bizony nekik nincs. Ezt beszélgetéssel lehet, kisebb mesékkel, történetekkel, és így alapfokon meg lehet velük értetni. A segítségnyújtás nem csak az ajándékgyűjtésben és a felajánlásokban nyilvánul meg. Már a rászorulók listájának összeírásában is sokan segítkeznek, hogy az adományok minél több nélkülöző Kartalihoz eljuthassanak. Elsősorban az óvoda iskola vezetősége, amit leadott listát nekünk, annak alapján válogattunk, a családsegítő nagyon sokat segített, az önkormányzattól is, a szociális osztálytól kaptunk listát, és az ismeretségi körünkben is eléggé, hát szétszórtan vagyunk a faluba, és a környezetünkből összeszedtük azokat, akik úgy gondoljuk, hogy rászorultak. Biztos, hogy vannak olyanok, akik kimaradnak, mert olyan mindig van, akikről nem tudunk. De minden évben meghirdetem azt, hogy aki tud valakit a környezetébe, az dobja be a címét. Nem kell, hogy oda jöjjön és megmondja, hanem dobja be a címét a Karitász persejünkbe, és azt, akit tudunk, segítünk. József atya az első péntekesei közül is szokott mondani neveket, hogy kik azok, akik rászorultak. Általában az időseknél el szoktunk menni. Mi minden kerülhet a csomagba? Hát a csomagban elsősorban tartós élelmiszer, amit nagy részben mi vásároltunk a pénzbeli adományokból, a cukor, liszt, só, étolaj, tészta, rizs, tea, tisztítószerek, de vannak a hívektől kapott adományaink is, amikbe a lekvártól kezdve minden belefér, amit saját készítésű otthonról, amit hoztak, de vannak a ruhafelajánlások, van például most van ülőgarnitúra felajánlásunk, van monitor felajánlásunk, sőt, most még kaptunk videokamerát is a internethez, hogy tudnak internetezni a fiatalok, babakocsi felajánlásunk van. Hát, vannak dolgaink elég sok, úgyhogy
tudunk osztani. Ebben az évben olyan 80-90 csomagot osztunk szét. Ebben van idős is, gyerek is, nagycsaládos, egyedülálló. Hát mindenfajta ember van. Az adományok összegyűjtésében és a csomagok összeállításában mindig a Caritas tagok vállalják a munka oroszlán részét. Milyen szempontok szerint állítják össze a csomagot? Mit vesznek figyelembe? Hát a létszámtól függően állítjuk össze a csomagokat, hogy van gyerek, nincs gyerek, kisgyerek, nagyobb gyerek, és a család nagyságától függően. Az összeállított csomagokat ugyancsak a Caritas tagok juttatják el a rászorulóknak. Autóval személyesen viszik el az adományokat a nélkülöző családoknak, így karácsonyig valamennyien megkapják majd az ajándékokat. Hát elsősorban a híveknek tartozunk köszönettel, azoknak, akik a Szent Erzsébet filléreivel támogattak bennünket Szent Erzsébet napi búcsú alkalmából. Utána megkezdődött az adventi gyűjtésünk a Caritas persejekbe, ahova elég szép összeg összejött. Az árusításunk alkalmával is eléggé jól jött az adomány, nem csak a vásárlások, hanem az adományok is ott egybe. Sőt, voltunk a múlt vasárnap az 1 millió csillag a szegényekért gyertyagyújtásán, és azt a gyertyát elhoztuk, és azt árultuk, és abból is szép adomány jött össze. Így szeretném megköszönni azoknak, akik pénzbeli adományt adtak, és szeretném megköszönni azoknak, akik természetbeli élelmiszer adományt adtak.